Délutánonként általában teltházban Nyírvátorban, a Győrfi Tibor edzésközpontban vannak azonban olyan alkalmak, amikor szűknek bizonyul a terem. Az utánpótlás nevelést továbbra is első számú célként kezelő egyesület szervezett egy programot az aszlai tenisz népszerűsítésére, amelyre annyian jelentkeztek, hogy csak két turnusban tudták fogadni az érdeklődő fiatalokat. Nem gondoltam, hogy ennyi gyerek érdeklődik az asztali tenisz iránt, de nagy örömömre szolgál, hogy kellemesen csalódtam, és azt láttam, hogy amikor meghirdettük ezt a programot, akkor több mint 170 gyerek jelentkezett erre, úgyhogy két turnusba kell megcsinálni, mert egyszerre nem fér be ennyi gyerek a mieinkkel együtt a terembe, és így tudunk egy olyan szintű rendezvényt neki prezentálni, ami kellőképpen lehetőséget arra, hogy megszeressék ezt a sportágat. Külön vonzerőt jelentett, hogy a gyerekek ütögethettek Majoros Bencével is, aki nyírbátori nevelésű játékosként jutott el a tokiói olimpiai szereplésig. Az első számú magyar férfi asztali teniszező 5 éve a francia Chatry csapatát erősíti, igaz, az év első felében nem nagyon tudott ütőt venni a kezébe. Elég nagy hullámvölgyekkel teli fél év van mögöttem, hiszen volt egy gerincsérvem a tavalyi év végén, aminek azért több hónap volt a felépülési ideje, de hála Istennek most már rendben vagyok, és tényleg egy picit sem érzem a sérülésem helyén. Ugye nem tudtam több versenyen sem elindulni a sérülésem miatt. Júniusban volt 2 darab verseny, ahol el tudtam indulni, ami nemzetközi volt. Azok egész jól sikerültek, viszont így az olimpiai szereplésem az így nem volt lehetséges. Igen, az eléggé fájdalmas volt azért ezt így feldolgozni, de ez a sportolói életnek a része. Még egyszer mondom, a legfontosabb az, hogy most már felépültem, és tudok edzeni, és készülök a következő szezonra. A város polgármestere szerint fontos, hogy a helyi gyerekek megismerjék azokat a sportágokat, amelyek közül választhatnak Nyírbátorban. Nagyon fontos a város számára már hosszú évek óta, hogy minél több gyerek sportoljon, rendszeresen mozogjon. Nem feltétlenül mindenkiből lesz bajnok, de a célunk az, hogy megszerettessük, megismertessük a különböző városban működő sportegyesületeket, sportágakat, és ez nagyon jó kezdeményezés az asztali tenisz részéről, hogy a gyerekeket az iskolából behozza ide, ki lehet próbálni. Bízom benne, hogy ezt majd más sportegyesületek is fogják követni. A program végén minden gyerek kapott emlékbe egy pingponglabdát. Közülük sokan megígérték, hogy visszatérnek majd a terembe. Talán közülük kerül majd ki a jövő Majoros Bencéje vagy Tölgyes Dorottyája. A nyírvátori Jase felnőtt csapata a 2024-25-ös szezonban az MB2 északkeleti csoportjában szerepel.